Sziasztok, én Peti vagyok, és ez itt az Elég Jeff. Ebben a videóban megmutatom, hogyan szereztem meg a Paranormal Progress nevű achievementet. A leírás szerint Mob of the Dead-en nyissa ki egy ajtót anélkül, hogy pontot költenék rá. Hát ez sokkal egyszerűbb, mint ami ennek hangzik. A Mob of the Dead pályának az egyik különlegessége, hogy nincs áram főkapcsoló, hanem magunknak kell ellátni árammal az azt igénylő dolgokat. Ezt úgy tehetjük meg, hogy megrázzuk magunkat az ilyen nagy feszültségű paneleknél, ekkor a földre kerülünk és a túlvilágra kerülünk az úgynevezett afterlife módba. Ekkor a szellemünket irányíthatjuk és feltölthetjük a feszültségmérőket az árammozásunkkal. Ez azért mondtam el, mert szükséges lesz a teljesítmény feloldásához. Kezdőszobából, ha kinyitjuk az 1000 pontba kerülő ajtót és a kafetéria felé megyünk és megrázzuk magunkat a panellal, akkor itt a fal megnyílik, és ha végigszaladunk, megfordulunk és eljutunk a voltmérőig, amit feltöltünk, akkor kinyitjuk az alagsor vagy mosoda ajtaját pont költés nélkül, amivel feloldódik az achievement. Ha szeretnél még több videót erről a DLC-ről látni, mindenképp tarts velem, mert hamarosan újabb videókkal jövök.